Nem kapom. Nem már! Hagyjatok! Nem, fehér bálna! Most gyere ki, Laci! Laci az irányítót láthatják éppen, ahogy és béke. az irányító kipróbál minket irányítani második rész. Az se rosszat. Másik. A hegekben. Na, mindenki jöjjön ki, egyedül benn marad, holnap érte jövünk, jó? Én úgy érzem. Laci az irányító, második rész. Minek kapcsos, miért jössz ki a néző? Hülye vagy! Már vissza neki! Laci, most miért? Aztán mentem rá. Vissza ne add, hogy berántalak! Zsófi gondolkozik. Vissza ne add neki! Elrontod a szivatást? Jó, most már nem szivatás. A Rudi bármelyik percben kivált a vízfelszínére. Hát ez túl hideg a víz. És miután kijött, oltári nagy röhögés, hogy mindenki azt kinézzük. Most nézegetitek, vagy mi van? Yes? Laci, jöjjön vissza.